Sziasztok! Amiről ma szeretnék beszélni, az a japán körte. Ez a leginkább almára hasonlító körte. Ezzel nagyobb áruházláncok kínálatában lehet találkozni, mi is ott futottunk vele össze először, és hát ki is próbáltuk, mert szeretünk kipróbálni mindent, ami újdonság. Viszont az akkori tapasztalatok alapján azt mondtuk rá, hogy ez nekünk nem kell. Darabra árulják egyébként is, elég húzós ára van egy darabnak. Viszont nem tetszett, tehát valahogy kis semmilyen volt, kemény is volt, ízésen nagyon volt, szóval nem nagyon jött be nekünk. Később egy angol videóban viszont megint szembe jött, és ott az elmondások alapján nagyon másnak kellett volna lennie, mint amit mi tapasztaltunk. Így aztán úgy döntöttünk, hogy kipróbáljuk, hogy itthon is termesztünk, ugyanis elviseli ezt a klímát, tehát igazából bírja a fagyokat. Melegben úgy néz ki, hogy azért locsolni kell rendszeresen, de alapvetően túléli az itteni körülményeket, úgyhogy kipróbáljuk. Akkor 2 konténeres kis fácskát hoztam, tehát igazából azokon már, amikor elhoztam tavasszal, akkor már volt virág is, bőven, ráadásul. Annak ellenére, hogy pici fák voltak, már nagyon sok virág volt rajta. Úgyhogy mindjárt az első évben volt is rajta. Igaz, hogy viszonylag picik voltak, illetve a virág nagy része lepotyogott, de így is megmaradt egy pár, úgyhogy meg tudtuk kóstolni. És már akkor kiderült, hogy igazából ez nagyon messze áll attól, amit a boltinál tapasztaltunk, tehát igazából már akkor kiderült, hogy ez sokkal jobb. Úgyhogy ezen felbuzdulva, következő évben itt nem messze is sikerült beszerezni szabad gyökerű fákat, úgyhogy jelenleg több mint 10 darab van a kertünkben. Ezeknek a nagy része még elég pici, viszont szinte mindegyiken van már most termés. Ezeket tavaly tavasszal elültettem, és abban az évben az első két fából az egyik elég szépen megindult, és szép nagy termések lettek rajta. Úgyhogy tavaly ősszel kiderült, pontosabban nem ősszel, hanem nyár végén, mert ilyenkor érik meg, kiderült, hogy ez igazából még annál is jobb, mint amivel először találkoztunk itthon. Mivel addigra már szép nagyok lettek, szép lédúsak lettek, és igazából hibátlanok. Ez a hibátlan azért is lényeges, mert ez alapvetően egy édes gyümölcs, úgyhogy első évben főleg a darazsakkal gyűlt meg a bajunk, második évben viszont már a hangyákkal is. Tehát amint egy pici rész is elkezdett megérni a gyümölcsnek, a hangyák egyből rámozdultak. Nagy valószínűséggel ez úgy működött, hogy a darazsak kikezdték, a hangyák meg folytatták. Úgyhogy nem egy olyan gyümölcsöt szedtünk le a fáról, amin volt egy pici hiba, tehát volt rajta egy pici lyuk. Aztán amikor ketté vágtuk, akkor szembesültünk az, hogy gyakorlatilag az egész tele van hangyával. Viszont idén már ez a probléma úgy néz ki, hogy nem nagyon áll fönt. Simán lehet, hogy annyi volt az egészben a hiba, hogy akkor még viszonylag kevés gyümölcs volt a fákon. Most viszont ezzel már nem nagyon találkozunk. Erre egyébként azt lehet megoldani, vagy ezt egyébként úgy lehet megoldani, hogy lehet kapni ilyen kis hálókat, amit a gyümölcsökre lehet ráhúzni. Ez kisebb mennyiségnél működik, tehát ilyen 10-20 darabnál működik. Nagyobb mennyiségnél viszont már nem nagyon, mivel hogy rengeteg munka, macera ezt így egyesével becsomagolgatni. Viszont, hogyha sok van a fán, akkor az a tapasztalat, hogy már a darazsaknak is túl sok, tehát igazából most éppen nem pántják ebben az évben. Az, hogy én ebben a viszonylag kis kertben bevállaltam 10 ilyen fát, miközben rengeteg más dolog is van a kertben. Annak elég egyszerű oka van. Egyszerűen az, hogy ez a fa eléggé kisméretű, tehát hogyha az ember hagyja nőni, akkor is egy olyan 3-3,5 méter környékén megáll, és a méretéhez képest rengeteg gyümölcsöt hoz. Tehát van, aki ezt eleve úgy ülteti, hogy eleve támrendszer. Tehát amikor mielőtt elülteti, már megvan neki az egész kialakított támrendszer, ugyanis szinte biztos, hogy annyi termés lesz rajta, hogy az ágok le fognak hajolni, és emellé még ráadásul elég törékeny fa is. Tehát több helyen találkoztam már, azzal többen is írták meg, illetve nyilatkozták videókban, hogy ez a fa bizony rettenetesen könnyen letörik. Én azt tapasztaltam az eddigiek alapján, hogy rengeteg gyümölcs van rajta tényleg, viszont ugye nagyjából az 50%-át érdemes leszedni, valamikor még a korai szakaszban, és akkor sokkal nagyobbak lesznek, de ettől függetlenül még így is lehúzzák az ágakat. Meglepő módon egyébként a fa, hogyha nem ritkítjuk a gyümölcsöt, most itt pont velem szemben van az egyik, aminél kipróbáltam, hogy nem ritkítottam a gyümölcsöket, és meglepő módon maga a fa nem dobálja le a gyümölcsök nagy részét, tehát szépen rajta marad az egész, sőt még be is érik.
csak valamivel kisebbek lesznek. Nekem most egyébként a terméseknél két dolog is közbeszólt. Egyrészt idén már kétszer is volt jégverés. Az egyik az kora tavasszal, az olyan hatalmas nagy károkat még nem okozott, a problémásabb a második volt, mert az késő tavasszal történt, és akkor már megvoltak a gyümölcsök is, tehát rengeteg. Ez most éppen itt a kezemben egy szép, szabályos, de nem túl nagy darab. Viszont a fákon lévő nagy részét nem megnyomta, pontosabban megütötte a jég, és így aztán eléggé össze-vissza kis furcsa formájúak lettek. Ettől függően egyébként tehetőek. Még úgy is kitermelt itt azt a rengeteg gyümölcsöt, hogy elverte a jég, illetve pont a jég miatt abba is maradt a növése, tehát ott úgy döntött, hogy megáll. Elverte a jég, rettenetesen megcincálta a leveleit is, tehát igazából levelekből is nagyon kevés maradt meg, ahhoz képest amennyi volt rajta, illetve az új hajtások is úgy döntöttek, hogy na ott akkor megállunk, és még ennek ellenére is megmaradtak rajta a gyümölcsök. Tehát én eredetileg azért hagytam meg ennyi gyümölcsöt rajta, mert nagyon szépen elindult, és akkor úgy voltam vele, hogy az új hajtások majd szépen kitermelik, mert az előttem lévő fácska is majdnem 1,5 métert nőtt már, még annak ellenére is, hogy, mint mondtam, megállt a fejlődésben. Pár héttel később egyébként újra próbálkozott, és annak az eredménye már ez a szép nyúlás. Egyébként is azt mondják róla, egyébként többen is azt mondták, hogy ez egy olyan fa, amit hogyha az ember elültet, még hogyha ideális körülményei is vannak, akkor is az első 2 évben általában nagyon-nagyon minimálisat nő, és általában a 3. évtől van az, amikor nagyon megindul, és volt, akinek 2-3 méteres hajtásokat is hozott, és igazából én is tapasztaltam a legnagyobb fánknál, hogy ugyan nem lettek 2-3 méteres hajtásai, viszont jó 1,5 méteresek lettek, és abból rengeteg. Tehát nagyjából azt lehet mondani, hogy a fa olyan 2-szeresére nőtt a tavasz óta, és még mindig nő. Ha az ember azt akarja egyébként, hogy sok termése legyen, akkor érdemes legalább 2 fajtát ültetni belőle. Nálunk 3 fajta van, a kosui, a hosui, illetve a harmadik az a niseiki, vagy valami hasonló neve van, még elolvasni sem nagyon tudom, nem hogy kimondani, de az a tapasztalat, hogy az egy picit kisebb. A kosui, hosui az már most érik, és azok elég nagyok, tehát szép méretesek tudnak lenni. A harmadik azon több van, az eddigi tapasztalatok alapján viszont kisebbek egy kicsit, illetve kicsit később érnek, legalábbis nálunk még most mindegyik zöld, a másik 2-ből viszont már most eszünk. Ez elméletileg egy olyan gyümölcs, ami, hogyha az ember elrakja megfelelő helyre, tehát hűvös, száraz helyre, akkor akár 2-3 hónapig is eltartható, viszont ez nálunk nem nagyon működik, ugyanis ahogy bérik, gyakorlatilag úgy fogy. Ezt egyébként nasi körtének is hívják, SH-val írva, tehát nem a mi nasi szabunkról van szó, viszont mi egyszerűen csak nasi körtének hívjuk, pont ezért. És igazából nagyon jó arra a célra, hogy az ember úgymond elnassolja. Mivel leginkább vízből áll, azt hiszem talán majdnem a 90% a víz, így például Japánban, illetve több helyen is arra használják, hogy gyakorlatilag ivás helyett. És meglepő módon annak ellenére, hogy nagyon nagy része víz, az egész egy kemény, masszív gyümölcs, valószínűleg pont azért is tárolható el elég hosszú ideig. Az ültetésnél még fontos, hogy nem csak több fajtát kell ültetni, hanem az sem mindegy, hogy hova ültetjük, ugyanis alapvetően az a talajt szereti, mint a legtöbb körte. Érzékeny arra, hogy milyen minőségű talajba került. Hogyha rossz minőségű talajba kerül, mint nekem 1-2 sikerült is olyan helyre ültetnem, akkor nekem szerencsére nincs olyan, amelyik teljesen elpusztult volna, viszont szépen elkezd barnulni a tetejétől kezdve lefelé, és ilyen semmilyen kis levélkéi vannak összesen. Volt, amelyiken szerintem, hogy 20 darab levél volt nagyjából első évben. Szerencsére azóta már összeszedte magát, úgyhogy már most kezd komolyabban hajtani. Amit még észrevettem, az az, hogy a diót nem bírja, vagyis valószínűleg nem bírja a diót, ugyanis van 2, ami egy kivágott diófa mellé került, és azok nem néznek ki túl szépen. Igazából azok, amik a legrosszabbak az összes fa közül. Ott gyakorlatilag még nem volt komolyabb hajtása a fáknak, csak leveleket hoznak, és se termés, se semmi. Viszont érdekes módon ott is első évben tele volt virággal, ez nagy valószínűséggel annak köszönhető, hogy mondjuk szabadföldinek vagy szabadgyökerűnek hoztuk, de nagy valószínűséggel
nyilván ideális helyről jött, és akkor úgy gondolta, hogy majd virágozni fogna, itt ne semmi. A virágok azok igazából kifejlődtek, de aztán mindig lepogyogott, illetve semmit nem nőtt a fa. Ettől függetlenül még megvan, tehát még élnek azok is. Alapvetően betegségekre nem igazán fogékonyak, legalábbis én még nem találkoztam egy ilyennel sem, és mások is azt nyilatkozták, hogy az alapvető körtebetegségek is elég nehezen jelennek meg náluk. Viszont beporzásnál, tehát azért is érdemes két fajtát legalábbis, hogy ugye legyen, minél több termés legyen. Viszont, hogyha vannak közelben például Vilmos körte, az is képes beporozni a japán körtét. Ennek ellenére a betegségére mégsem annyira fogékony. Én másfajta körtével már próbálkoztam, és ott többnél is azt tapasztaltam, hogy 1-2 év alatt elvitte a rozsda. Hogy ez most itt az itteni klímának köszönhető, vagy minek köszönhető, nem tudom. Most van egy Vilmos körtém, ami már úgy néz ki, hogy túlélt hát most lesz második éves, jövő tavasztal lesz második éves, és még megvan. Nem néz ki túlságosan szépen, nem igazán akar elkezdeni hajtani, de még él, és nem láttanak rajta betegség nyomai. Tehát az az első körtém, ami igazából sikerül. Egyébként olyan körték volt itt körte régen, de az nem volt ennyire nemesített, az olyan kis helyi körte. Az bírta a gyűrődést, tehát azzal nem volt semmi probléma, mindössze annyi volt az egész, hogy túlságosan öreg volt már, úgyhogy hát ma vagy 20 éve ki kellett vágni. De azóta nem nagyon sikerült körtézni. Az első, ami sikerül, az a japán körte. Szóval itt van ez a Niiseiki fajta, amiről beszéltem. Szóval itt látszik, hogy ezek még eléggé zöldek, viszont rengeteg van rajta. Tehát ez a fa bizony tele van gyümölcsel, pedig igazából ekkora az egész, tehát itt vége van a történetnek. Ekkora volt tavasszal, amikor elindult, és azóta egy jó 1,5 métert nőtt még fölfelé. Tehát gyakorlatilag van a törzse, egy pár ilyen kis algacska, ami tele gyümölcsel, és ennyi az egész fa. Viszont, mint látszik, ez még nem érik. Itt van mellett amit a zsebemből vettem elő. Ez egy, hát kosúlya vagy hosúlya, nem tudom most melyikről szedtem le. Mindegy, a másik 2 fajta már érik, ez viszont még nem. Viszont erről azt kell tudni, hogy ez az, amelyiket a legtovább el lehet tartani. Tehát ez az, ami 2-3 hónapot nyugodtan kibír. Elvileg a másik is, de ezt javasolják inkább tárolásra. Igazából az óvárta eszembe jutott, hogy szerintem mi ezt még nem is kóstoltuk meg, ugyanis tavaly is volt már ezen a fán, de úgy emlékszem, az összeset tönkretették a bogarak. Itt látható a legnagyobb fánk. Mint látszik, ez már bőven túlnőtte az üvegházat is. Ez egyúttal az egyik legrosszabb helyen lévő fánk, leszámítva azt, amit a véletlenül a dió mellé ültettem, mert akkor még nem tudtam, hogy a diófát nem fogja bírni. Szóval ez van a legrosszabb helyen, egyszerűen csak azért, mert amikor elültettem ide, akkor még nem számoltam az, hogy lesz itt egy üvegház, illetve hát itt mellettem, pedig itt van a házfala, közben leesett egy termés róla. Szóval ez most itt be van szorítva az üvegház és a ház közé, viszont szerencsére nem nagyon hagyja meg a dolog, ugyanis mikor az üvegházat letettem, akkor azt úgy alakítottam ki, hogy gyakorlatilag közvetlenül az üvegház mellől nő ki. Az üvegházban viszont nem ültetünk semmit közvetlenül a földbe, egy kivétellel, az egy fügebokor, ami szintén az üvegházban le van ültetve a földre, tehát itt nem veszélyezteti az, hogy majd az üvegházban, hogyha bármit is csinálunk a földdel, akkor a gyökereit megpiszkáljuk, tehát ez a fa itt vígan el lesz. Mint látszik, annak ellenére, hogy milyen nagy méretű, viszonylag kevés termés van rajta. Tehát ott van egy, ott följebb van 2, meg ott is van 2, viszont szép nagyok. Igazából ez a fa is egyrészt tele volt gyümölcsel. Itt is a jég volt a legnagyobb ludasabban, hogy nem sok minden maradt meg belőle. Mint ott a föntinél is látszik, azon is van egy szép nagy folt, ami annak köszönhető, hogy ott jó alaposan megverte a jég, illetve a leveleken is látszik, hogy össze-vissza vannak szaggatva. Hát ez a jég áldásos hatása volt. Ez a fa így aztán elég sok gyümölcsöt ledobált azóta már, illetve erre valamiért nagyon rájárnak a hangyák, úgyhogy amint egy picit is elkezd érni egy gyümölcs, valami kikezdi,
Valószínűleg itt is a darazsak, hagyják meg, csak befejezik, de elég szépen potyog is. Viszont nagyon-nagyon sokat nőtt. Tehát tavaly még éppen, hogy elérte a üvegház oldalfalának a tetejét, idén viszont már jóval túlnőtt rajta. Azért is maradt itt egyébként az üvegház mellett, mert az üvegházat nem nagyon zavarja. Egy picit rá tud hajolni, de azt az üvegház még elviseli. Az üvegházban lévő növényeknek nem árnyékol, mivel itt pont az üvegház pont a nap felé van. Tehát az üvegházban ilyen szempontból sem okoz problémát, illetve a fának sem okoz az üvegház problémát, hiszen bőven túlnőtt az üvegházon. Tehát ez már most nagyobb, mint az üvegház, és nem tudom, hogy még jövőre mekkora lesz. Lehetséges, hogy majd vissza kell vágnom, mert azért az üvegház mellett olyan hatalmas fát nem biztos, hogy szerencsés meghagyni, főleg, hogyha egy nagyobb vihar kerekedik. Itt látszik, hogy miért is nincsen túl sok termés ezen a nagy fán. Ezek azok, amik lepotyogtak. Itt látszik, hogy igazából valami kikezdte és elkezd rohadni, vagy ha nem is kezd el rohadni, de már lyukak azért vannak benne. Például itt is ott benne mászkálnak a hangyák, nem tudom, hogy ez látszik-e. Ez annak köszönhető nagy valószínűséggel, hogy itt ütötte meg a jég, és azóta valami belejutott. Viszont például ez is érett, tehát ha nem így néz neki, akkor valószínűleg fogyasztható lenne már, de több ilyen is van, hogy valahonnan kiindulva tönkre megy. Remélhetőleg jövőre már nem kapunk jéget, és akkor egy kicsit nagyobb lesz a termés is. Így néz ki a 2 éves japán körténk a diófa mellett. Mint látszik, itt van a diófa kivágva. Ez egy szép nagy, igazából szerintem, hogy 50 éves diófa volt. Itt látszik, hogy igazából még azért vannak élő részei, de a nagy része már ki lett vágva, tehát néhány ága van csak összesen. Ezek is csak azért nőnek, mert még a tuskót nem vettem ki, nem is biztos, hogy kifogom. A lényeg az, hogy mellette a kört az ilyen kis nyeszletke. Ez igazából még gyakorlatilag semmit nem nőtt azóta, hogy ide el lett ültetve. Bár ez még mindig a jobban kinéző, ugyanis itt följebb ültettem egy másikat. Szóval ő itt szintén egy nasikörte lenne, és mint látszik, kb. 1 méter magas, alig van rajta levél. Abban sem voltam biztos, hogy egyáltalán megmarad, de úgy néz ki, hogy megmarad. Ha szerencsénk van, akkor ki fogja húzni addig, amíg a diófa gyökerei lebomlanak. És ha ez sikerül, akkor utána remélhetőleg jól meg fog indulni, mint az összes többi. Ezen a fán már van gyümölcs, mint ott látszik, már van eredete 2. Viszont még ez a fa sem nagyobb, mint én vagyok. Ennek igazából már nem az az oka, hogy valószínűleg rosszak a körülményei, hanem az, hogy valamiért ezt a hajtástörő bogárka nagyon szereti, és azzal szembesültünk, hogy a körtefáinknak a új hajtásait koratavasszal rendszeresen megcsipkedi, viszont innentől kezdve nem nagyon hajlandó a fa tovább nőni. Tehát még azzal is számolni kell ennél, hogy ez a, hogy is hívják, hajtástörő eszerény talán, ha jól emlékszem. Ez a kártevő nagyon-nagyon szereti ezt a fát, és volt egy kis fácska, ahol 10-20 darab hajtáscsúcsot is lerágott, és innentől kezdve, mivel ezt nagyon korán teszi, innentől kezdve a növényke nem nő túl sokat. Itt igazából, ha meg tudom mutatni, látszik is, hogy itt van ez az ágacska. Ez tavaly ennyit nőtt összesen, itt rágta le a bogárka. Idén pedig már sikerült neki idáig eljutnia. Idén sajnos megint hátrányos helyzetűek, mert már 2-szer is jégeső volt, mint hogy látszik a levelein. Úgyhogy igazából ez a fa is például azért ilyen pici, mert egyrészt szereti a kártevő, másrészt meg idén igen-igen elverte a jég. Viszont még így is van rajta 2 szép nagy termés. Hopp, az egyik a kezemben is maradt, szóval itt látszik, hogy a nasikörte az inkább ilyen almára hasonlító valami. Ez igazából egy pici, de ez attól is függ, hogy melyik fajta. Ezt most itt éppen nem tudom, hogy melyik fajta, ugyanis nekünk van mind a 3-ból. De ez egy nagyon lédús, kemény, tehát hiába próbálom megnyomni. Éppen, hogy be tudom nyomni, mégis tele van vízzel.